Sziasztok, én Trollgeri vagyok, és ez egy ilyen bejelentő videós féleség lenne, ahol ilyen kihívás challenge-et szeretnék csinálni, ha meg lesz a 10 feliratkozóm, 2 kell hozzáteszem, meg lesz a 10 feliratkozó, akkor egy ilyen fahétej, vagy ilyesfajta kihívásokat szeretnék csinálni. És mindig, ahogy megy 10-zel följebb, úgy, de ez változó is fog lenni. Meg még azt szeretném mondani, hogy szombaton, meg szerintem vasárnap, nem tudom, átjön hozzám a haverom, és akkor csinálnánk nektek egy ilyen, hogy mondjam, ilyen órákig tartó, ilyen hosszú, nagyon hosszú videót, mert még talán a másik barátom is, Kiseset Roland is benne lesz, akinek születésnapja van. Szóval sok boldog születésnapot kívánunk neki. Ez a videó ennyi lett volna. Én Trollgeri voltam. Sziasztok!